Már csak pár pillanat és kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Ígértem önöknek ebbe a rökkenő melegben egy nagyon csinos hölgyet, aki nem csak csinos, hanem okos is, sőt, mi több, az országgyűlésünk képviselője, nem más, mint Bösz Anett, kezit csókolom. Jó reggelt kívánok! Nem lehet nem udvarolni önnek, hisz aki a szabadsága kellős közepén hajlandó fölkelni, és nem egy bikinibe otthon napozni, hanem bejönni a stúdióba, azt külön meg kell köszönni. Parlament utáni napokat érjük. Mikorra heveri ki, vagy most lelkesen dolgozik, és mindjárt kezdi a vidéket járni? Most lelkesen dolgozom, és azt a feladatot tűztem ki magamnak erre a hétre, hogy egyfelől a német szabaddemokratákról már sokat beszéltünk. Én nálam ott van az ő komplett programjuk a legutóbbi választásról. Én azt gondolom, hogy ők egy nagyon szuper manővert hajtottak végre, ami egyelőre a magyar liberálisoknak nem sikerült. Nevezetesen az, hogy 4 évvel azt követően, hogy kiestek a Bundestagból. Így van, nem is akár hogyan, hiszen közel 10%-ot értek el a választáson. Ez egy óriási dolog, és... Hogy pestiesen mondjam, ahhoz nagyon föl kell kötni ám magad, ezt? Ez teljesen igaz, és azt is gondolom, hogy valószínűleg a magyar társadalomban jelen pillanatban ez a 10% a liberálisok számára nincs ott. Ugyanakkor a választók bizalmának a visszanyerése egy olyan programmal, ami valóban liberális, de olyan... társadalom politikai ajánlatot, illetve gazdaságstratégiai tervezést tud letenni az asztalra, ami egyébként megszívlelhető lenne magyar választópolgároknak is. Úgyhogy jelen pillanatban... Képviselő asszony, én ezt értem, ez egy gyönyörű utópia, ez a 10%. De jelen pillanatban a kétharmados kormány, a Fidesz-KDNP az embereknek biztonságérzetet ad. Jött a stúdióba, hány tankot látott? Hány fegyveres katonát látott? Ha most beülnénk az autóba és átmennénk a szomszédos Ausztriába, és el sem mennénk a fővárosig, csak a határ mentén, kis városokba bemennénk, tudja, mennyi sok fegyverest látnánk? Ha visszafelé átugranánk Brüsszelbe, tele van tankokkal, biztonsági, beöltözött ilyen nagy Mercedes teherautókon, katonai járőrök, az úttesten a kukák leheggesztve. Ez a kormány azért mégis ad valamit az embereknek. Szerintem elsősorban arra képes ez a kormány, hogy fönntartsa az érzetet, hogy általánosságban véve veszélyben vagyunk. És egyébként de a veszélyben akkor hogy érezzük? Ez ellentmondásos, mert ha veszélyben vagyunk, akkor hogy érezzük mégis magunkat tök biztonságban? Nem vitatom, hogy a világszintű nemzetbiztonsági kockázat. Nem vitatom, hogy a világszintű nemzetbiztonsági kockázat az növekedett az elmúlt időszakban, és azt gondolom, hogy felelős politikus ezt nem is tagadhatja. De ugyanakkor az, hogy Magyarország nemzetközi összehasonlításban egy biztonságosabb ország, az egyrészt azért is van, mert nem váltunk, soha nem is voltunk célpont, nem is válunk majd feltétlenül célponttá. Ez az egyik. A másik pedig az, hogy én úgy fogalmaztam, nem erről számolnak be. Én úgy fogalmaztam, amikor a költségvetés záró szavazása előtt elmondtam azt, hogy miért nem lehet megszavazni ezt a költségvetést, hogy gyakorlatilag az emberek félelmeire alapozva ez jelent egyfelől az anyagi biztonságunk felé való félelmet, tehát hogy enélkül a kormány nélkül mi nem volnánk biztonságban, illetve jelent egy nemzetbiztonsági kockázattól való félelmet. Én azt gondolom, hogy ez alapvetően ellentmond a fejlődés természetének, ellentmond annak, hogy ha az ember kudarcfélő, vagy fél attól, hogy valami rossz történik, akkor nem tud nagyot ugrani a személyes életében sem, nem tud előrelépni. És ez társadalmi szinten éppen ugyanígy van. Tehát én azt gondolom, hogy alapvetően persze nagyon fontos a határvédelem, nagyon fontos az, hogy az európai társainkkal együtt tudjunk működni, annak érdekében, hogy az európai közösségben valóban fönnmaradjon a nemzetbiztonsági értelemben vett biztonság, de az nem elfelejthető, és Orbán Viktor ezzel játszik, hogy a biztonságunk érdekében föl kell adjuk a szabadságjogainkat. És ez az, amit egy társadalom nem fogadhat el. Azt gondolom, hogy ebben áll a liberálisok felelőssége, és én ezt azt is gondolom, hogy nekünk föl is kell vállalnunk.
Én nagyon keveset szoktam önnel vitatkozni, mert amikor fiatal voltam, úgy gondolkodtam, mint ön, de már 66 éves vagyok. Én egy abszolút objekt vagyok. Tehát ahogy én sántikálok, Rómában nem akasztanék egy váltáskát magamra. Rómában biztos az ajtónál parkolnák, háromszor körülnéznék, hogy beülök a kocsiba, nem ülök be a kocsiba. Itt három sarokkal is odébb megállhatok, cipelhetem a táskámat, nem látják ki a kezemből, hopfuli, hogy a jövőben sem. Ha lehet, akkor nem törnek be. Tehát a közbiztonság. És a népnek tulajdonképpen azt kell, hogy meg tudja venni az alapvető élelmiszercikkeket, meg tudja venni. Az, hogy el tudjon menni nyaralni, hogy nyaralhasson a bal. Tehát az alapok biztosítva vannak. Az, hogy ez kafatériába, vagy kártyába, vagy 1 100 000 dologba. Az, hogy egy országnak újból van hadserege, amiben önkéntes alapon az emberek el tudnak menni. Az teljesen más dolog, hogy akkor esetleg meg is tudnak élni belőle. Tehát mindent mondhat, de azt nem, hogy egy bizonyos társadalmi rétegnek ez a mostani rendszer nem biztosít egy jövőt. Ebben ennek teljesen igaza van, és egyet is értek azzal is, és a tegnapi napon egy vitaműsorban volt honvédelmi miniszterrel, Juhász Ferenccel is, egyet tudtunk abban érteni, hogy általánosságban növekedett a közbiztonság, a bűnügyi statisztikáink azok javulnak. Az érzet is, amit ön mond, hogy valószínűleg a hátizsákomat már nem fogják levágni, mondjuk egy bicskával a hátamról. Ugyanakkor a társadalmi feszültségek azonban erősödtek, és ez abból adódik, hogy van egyfelől egy ilyen tendencia, amiről ön beszél, és van is egy olyan társadalmi csoport, amely hasznot tudott húzni az elmúlt 8 év kormányzásából. Ezt magam sem vitatom el, és azt is látom, hogy fejlesztések is elindultak. Ezt sem vitatom sosem, tehát nem szaporítom azoknak az ellenzékieknek a táborát, aki azt az állítja, hogy milyen minden biztosat rossz. Ígér, hisz teljesen bizonytalan. Én azt gondolom, hogy az emberi méltóságnak az ígérete az 2018-ban egy Európai Uniós tagországban alapkövetelmény milyen volna. Emberi méltóságra itt gondol, amikor a kerületek szerződve vannak különböző szociális intézményekkel, hogy emberek ne fagyjanak meg. Nincs olyan kerület, utána ugyanakkor jártam. Iványi Gáboréknak az egyháza Strasbourgban kellett, hogy megnyerje magának több mint 1 milliárd forintot azért, mert elvitatták tőlük az egyházi státuszt. És én Iványi Gábort személyesen nagyon szeretem. Én tudom, tanítottam nála. Nem tudom megmagyarázni, hogy mi történhetett Iványi Gábor és a miniszterelnök között. Hát feltétlenül ugyanúgy egy személyes konfliktusból adódó leszámolás, mint ahol Simicska Lajossal. És én azért nem keverném az össze, emberekkel. Iványi Gábor egy szent ember. Egyetértek, csak abban viszont... Az, amit ő csinál, az egy követnivaló dolog. Ez egy dolog, amit rendezni kell, a bíróság meghozta a döntését. Na de addig kivéreztetve állt egy olyan szervezet, amely egyébként az állami feladatokat tehermentesítette abban az értelemben, hogy ott hajléktalanokat, szerencsétlenül járt embereket rendszeresen. Én bízom benne, hogy megalakult Orbán Viktor új kormánya, más kezekben van ugyanaz a tárca, és lehet, hogy én más azt gondolom, tárgyalási alapok, van. Tehát, más tárgyalási lehet, alapok lesznek. Hogyha lehet, akkor még egy fokkal vaskalaposabb lett az Emberi Erőforrások Minisztériuma, még annál is, mint amit az elmúlt időszakban tapasztaltunk Balogh Zoltántól. Tehát Kásler Miklósról beszéltünk már, nem csak a 10 parancsolatos kijelentése, hanem az egyéb olyan gondolatai. A 10 parancsolat közelebb hozhatja őt Iványi Gáborhoz. Közelebb hozhatná, de az emberek megmentése is közelebb hozhatná. Hisz Iványi Gábor is működtet egy kórházat, ahol olyan betegek életét mentik meg, akiét már sehol máshol nem. Így van, tehát így van, erre gondolok, értékünk, hogy azt hiszem, a itt biztonságért lehetőség a nézőknek cserébe, is, ezek támogassák őt ebbe a munkába. Tehát azt mondom, hogy a ez egyébként egy helyes dolog volna. A biztonságért cserébe nem lehet azt ajánlani a társadalomnak, hogy vagy beállsz a sorba,
vagy mehetsz, ahová akarsz, de a tevékenységedet nem folytathatod, de egyébként különböző társadalmi csoportoktól vígan vitatunk el jogokat, de egyébként az emberi méltóságról sem az egészségügyi intézményeinkben nem beszélhetünk, hát hiszen hogy kerülnek lisztkukacok mondjuk egy nőgyógyászatnak a zuhanyzó tálcáiba, de beszéltek arról is, hogy komplett iskolapolgárságok a rendszerváltás előtt és azóta. Nem csak az Orbán kormányok vezették ezt az országot. Jobb volt az egészségügy? Nem voltak lisztkukacok és egyéb dolgok? Én azt hiszem, hogy ami most elszabadult, az hajmeresztő, különösen annak fényében, hogy nagyon sok minden igaz abból, amit mondjuk a gazdasági növekedésről állít ez a kormány, az alapvetően hibás, hogy a nagy intézmény rendszerekre nem jut pénz. Rengeteg sok pénzbe kerül egyébként az adófizetőknek a magyar állam fenntartása. Nemzetközi összehasonlításban ez a több mint 17% minden adóforintból. Én azt hiszem, hogy ez borzasztó sok, és ennek fényében ott állunk egy kivéreztetett egészségüggyel, egy olyan oktatási rendszerrel, ami súlyosan alulfinanszírozott. Akkor, amikor a környező országok arról beszélnek, hogy a következő 100 évre van még három percünk hátra, ne folytassa tovább ezt a mondatfüzért, mert tudom, hogy mit szeretne mondani. Azt mondja meg nekem, lehet, hogy az ön pártja mit tesz azért, hogy ez másképp legyen. Egy fecske nem csinál nyarat. Mit tud tenni azért, hogy az ellenzék fölébredjen? Úgy tűnik, hogy önök már maguknál vannak, de az ellenzék az, minthogyha téli álmát aludná a rökkenő melegben. Én magam a közéletben egy merően bizonytalan, és egy, azt hiszem, hogy sokkal rosszabb helyzetbe érkeztem meg, mint ahogyan az ellenzék többi tagja már leledzett. Mégis ön a legaktívabb az ellenzékben. Ha nem is a legaktívabb, de meg lehet, hogy az egyik legaktívabb vagyok. Én igyekszem mindig egyfelől egy olyan szakértői munkával megelőzni a felszólalásaimat és a projektjeimet, amelyek nem hagynak maguk után kívánnivalót. Azt gondolom, hogy az a feladat, amit ennyire fapadosan vállalt a Magyar Liberális Párt, azt maximálisan teljesíteni tudja, és valóban az van, hogy ha tudunk utat mutatni a társadalom, akár csak egy kisebb szegmensének arra nézve, hogy igen, elismerve azt, hogy elindultak beruházások, elismerve azt, hogy vannak felújítási munkálatok, vagy azt, hogy egyébként a közbiztonság javul, az még nem jelenti azt, hogy egy társadalom jól van önmagával. És hogyha például arra gondol szerkesztő úr, hogy nem régiben valaki, aki dohányzott egy trollin, és rászólt a sofőr, ő megkéselte ezt a sofőrt válaszul. Szóval, hogy olyan társadalmi feszültségek lappangnak itt a mélyben, meg sokszor a felszínen is. Én bízom benne, hogy a közlekedési vállalatok kemény tesztalára veszik azokat az embereket, akik a közlekedésben részt vesznek. Köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt, és itt folytatjuk legközelebb. Kedves nézőim, a pontos idő 8 óra, és ha 8 óra van, akkor itt van mindentől független híradó. Tartsanak velünk. A híradó után itt lesz Halász János, utána itt lesz Boka László történész és Sáfrán István újságíró. Ez a mai kínálatunk. Tartsanak velünk.